Sziasztok, Dani vagyok, és majd Calvados fogok nektek bemutatni, ami nem más lesz, mint a Bullard Grand Soleil. Magáról a Calvadosról annyit kell tudni, hogy Észak-Franciaország területéről származik, így Normandia tartományból, de maga a Calvadosunk az Pays d'Auge megyéből származik. Erről a megyéről azt kell tudni, hogy úgy állítják elő a Calvadoszukat, hogy kétszeres kisüsti lepárlást alkalmaznak. A Calvadosunkhoz 150 féle almát használnak föl, az almát ledarálják, kipréselik belőle az almalevet természetes úton, ebből az almalevből almabor lesz, majd kétszeres lepárlás után megkapjuk a Calvadosunkat, amit 2-től 5 évig érlelnek ex-konyakos hordókban. Apró érdekesség egyébként, hogy vannak olyan maláta viszkik, amiknél például az érleléshez ex-tokais hordókat alkalmaznak. Ha nagyon leszeretném egyszerűsíteni, akkor végül is ez egy érlelt almabor pálinka, ami nagyon hasonló eljárással készül, mint itthon a kisüsti alma pálinkák, így a pálinka fogyasztók körében nagy népszerűségre tehet szert. Akkor én most le fogom nektek kóstolni ezt az italt jéggel és jég nélkül is. Illatra nagyon erőteljes, almás, vaníliás. De amúgy a lecsengése az kurva jó, de így az íze az szerintem egyáltalán nem jó. Ízre tényleg ezt a kisüsti almapálinka vonalat érzem. Egy nagyon kevés vaníliás utóízzel. Jéggel illatolva még mindig erőteljes almás illatot érzek rajta, a vaníliát azt már kevésbé. És jéggel elveszti a komplexitását, szerintem jéggel sokkal könnyebben fogyasztható, mint jég nélkül. Akkor most készítek nektek egy italt, egy koktélt, ebből a Calvadosból, ami nem lesz más, mint az Apple Car, ami nem másból áll, mint Calvadosból, triple segből és citromléből. Előre lehűtöm az Y poharat, citromlevet, Cointreau't, és a Calvados't. Ezt jó alaposan meg fogom sékelni. És duplán szűrve szervírozom az Y pohárba. Egészségetekre! És mint ugye említettem korábban, hogy párhuzamot lehet húzni a Calvadosunk és a kisüsti almapálinkánk között. Most lekeverem nektek almapálinkából is ezt a koktélt. Nem mást fogok használni. A rézangyalnak a kóser pálinkáját. Ugyanezekkel az arányokkal fogom elkészíteni. Cointreau'nk és a citromlé. És én is nagyon kíváncsian várom az eredményt, nem is soha nem kóstoltam.
színében igen világosabb, mert a pálinkánk az nincs érlelve. Viszont ízre a pálinkánkon sokkal jobban kijönnek a kisüsti vonalak. A kávadoszunk az ilyen nagyjából 9-10 000 forint környékén mozog, de egy olyan kávadosznak tartom, ami egyetlen egy kávadosz gyűjtőnek sem hiányozhat a gyűjteményéből. Lehet, hogy soknak tűnik ez a 9-10 000 forint egy üveg kávadoszért, de hogyha literárba leszámoljuk, akkor egy kisüsti pálinka, mint például a Márton és lányai alma pálinka, az olyan 17 000 forint környékére fog kijönni.